Sokszor megkapjuk az idősebb generációktól, nagyszüleinktől, szüleinktől, hogy bezzeg a mi időnkben más volt, és hogy egy jó kis sorkatonaság bizony megnevelni a mai fiatal fiúkat. A sorkatonaság egészen a II. Világháborútól 2004. novemberéig tartott. Lényegében minden 18. életévét betöltött srácot behívtak, és határozott időre sorkatonának kellett állnia. Ez lehetett akár 1 év, másfél év, esetekben 2 év is. Azonban a leszereléssel nem ért véget a történet, hiszen egészen 55 éves korukig, akik korábban sorkatonaságban vettek részt, behívhatók, ha ne adj úristen valamilyen háború törne ki esetleg kis hazánkban. Na de nézzük, hogy az emberek itt Budapesten visszaállítanák-e a sorkatonaságot a fiataloknak. Ön visszaállítaná a katonaságot? Igen. Értelme lenne mai fiatalokat egy kicsit megnevelni. A mai fiatalok, ahogy viselkednek, ahogy iskolába mennek késsel, ollóval, meg különböző szerszámokkal, ez valami elképesztő. Tehát a fiataloknak nem ártana a fegyelem, amit a katonaságtól megkapna. Én nem állítanám vissza a katonaságot. És miért nem? Azért nem állítanám vissza, mert szerintem nem attól lesz hazafias manapság egy fiatal, hogy kötelező katonai szolgálatot kell vállalnia, hanem más dolgok miatt. És ez nem a katonasággal húzható párhuzamba, vagy vonható párhuzamba. A nyelvvizsgával kapcsolatban annyi, hogy a felvételinél azt hiszem 27 pontot ér egy középfokú nyelvvizsga, és jelenleg a kormány úgy határozott, hogy katonaság esetén 40 plusz pontot kap a felvételiző. És erről mi a véleményed? Hát semmi jó. Szerintem vissza lehetne állítani, mivel ez a fiatalokat egy kicsit rendbe hozná, úgyhogy kicsit önállóbbak lennének. Igen, szerintem egy évet azt meg lehetne csinálni. És a barátnőd mit szólna hozzá? Hát meg lennék verve, az biztos. Igen, kicsit igen. Jó lenne nekik is. Hát sok esetben fizikailag is erősödnek, és a közösségi érzéküket fejleszti. Ó, de jó, amikor majd, Mesélek már öregek lesznek, és rájönnek, hogy de jó volt egy kicsi a katonaságnál. Önnek jó volt a katonaságnál? Persze, játszottunk. Természetesen. Úgy gondolom, hogy igen nagy szükség lenne rá, ugyanis hogyha körbenéztek a 10 és 20 éves korosztály környékén, igazság szerint se kötelesség, tudat, se rend, se semmi. Úgy viselkednek az idősebb korosztállyal, ahogy ez nem kéne, és egyszerűen mindegyik meg van győződve arról, hogy mindazt leszámítva, hogy betöltötte a 18. életévét, ő szarta a spanyol viaszt. Rövid válaszom az a nem. Én nem azért nem állítanám vissza, mert én is fiatalkorú vagyok, hanem mert ugye apukám is például volt katona, és beszélgettünk vele még régebben, hogy ez hogyan is nézett ki, meg ilyesmi. És hát szerintem a mai világban sem lenne, szerintem rosszabb is lenne a helyzet, tehát nagyon ilyen, hogy is mondjam, tehát ilyen idő eltöltés lenne csak, hogy ott vagyunk, ott el vagyunk, hogy szórakozunk a srácokkal, kötelező, jaj, minek, és pont emiatt nem. De abból meg jó lenne egyébként, mert kis fegyelmet lehet, hogy azért ránk férne, vagy így mondjam, de hogy aki ezzel szeretne foglalkozni, az egy abszolút egy karrier lehetőség, de én nem általán vissza. Alapvetően nem, mivel az, hogy egy hadsereget fenntartsunk, az már utal arra, hogy bizony háborúzgatni akarunk ugye egymással, és hogyha most itt fixen mindenhol béke van, meg nincs ok ugye aggodalomra, toborozni, meg katonának fejleszteni embereket, akkor felesleges. Tehát, hogy amúgy így szórakozásnak lehet jó így edzegetni, meg nem tudom, mondjuk a repülőgéppilóták, akik ilyen vadászgépeket vezetnek, az tök jó dolog. Addig, amíg nem lőnek ugye rakétát, de szerintem így nem éri meg, hogy amúgy nincs háború, és ne is legyen. Én azt mondom, hogy igen. Szerintem egy évre nem ártana a mai fiataloknak egy évre visszaállítani. Mert milyenek a mai fiatalok? Nagyon szétszórtak, úgy finoman szólva. Te szívesen lennél katona? Én már nem abban a korban vagyok, de egy évet megnevelt volna, ha nem lennék megnevelt így is. Úgyhogy szerintem jó lenne egy év. Nem.
És miért ilyen határozott a véleményed? Mert úgy gondolom, hogy minden embernek megvan a maga természete, és alapvetően vannak emberek, akik harcosnak születnek, és ilyen értelemben én hiszek a tradicionális társadalomban, de kötelezővé senki számára nem tenném. Nem. Miért nem? Mert szerintem nincs rá szükség. Igazából mondjuk sokkal több értelmét látom annak, hogy nem tudom, elmenjenek társadalmi munkát végezni a fiatalok, vagy ilyesmi, akkor is tanulnak valamit, meg nem tudom, hasznos dolgot csinálnak. Legyenek inkább hivatalos katonák, vagy hivatásos katonák, akiknek ez a feladatuk. Egyébként bármilyen más állampolgárnak én nem látom értelmét, hogy ezzel húzzák az idejét, meg a fiatalságát. Nem állítanám vissza a kötelező katonaságot, szerintem nagyon jó, hogy az megszűnt. Én általában nagyon-nagyon háború ellenes vagyok. Azt gondolom, hogy aki ezt életpályának választja, az ellen semmi kifogásom, az ellen viszont kifogásom van, hogy kötelezővé tenni, és mindenki számára adott esetben háborúba menni. Én biztos nem mennék háborúba, inkább börtönbe, úgyhogy nem voltam, mert mindig a tanulmányaim miatt addig sikerült végül halogatni, amíg az ilyen különböző doktori és egyéb tanulmányokkal, hogy végül pont addigra eltörölték, mire én sorra kerültem volna, úgyhogy ez szerencsésen alakult. Vegyes válaszokat kaptunk, nyilvánvalóan ez egy nagyon megosztó kérdés, és bármelyik kérdéssel foglalkozunk, azt azért tesszük, mert megosztó, szóval ez nem meglepő. Viszont összességében talán többen mondták azt, akár kamerán kívül is, hogy visszaállítanák a katonaságot, ami engem mondjuk egy picit meglepett. Szintén az idősebb generáció mondta javarészt, tehát az idősebbek közül 90%-ban visszaállítanák, a fiatalabbak közül meg nagyon megoszlik az arány. Lányok nem nagyon akartak ezzel a témával kapcsolatban nyilatkozni, ami meglep, mert lehet, hogy mondjuk éppenséggel az ő párjukat soroznák be, vagy később a gyermeküket, ami szintén hát egy elég személyes ügy lenne, és azt gondolom, hogy akkor már nem lenne mindegy. És még egy dolog, amit el akartam ezzel kapcsolatban mondani, hogy amikor csináltuk ezt a videót, pont egy fiatal srác mondta, hogy igen, ő visszaállítaná a katonasságot, és jöttek fiatal srácok, és meglátták, hogy az út közepét elfoglaljuk, nyilván a forgatás miatt, és akkor úristen, nem mondom, meg ki kéne sípolni, milyen szavakat mondtak, most nekünk ezt ki kell kerülni. Na azt gondolom, hogy ez az a hozzáállás, amire gondolhatnak az idősebbek, vagy éppenséggel a fiatalabbak, akik azt mondták, hogy igen, állítsuk vissza a katonaságot. Én mindent megértek, azt is, aki azt mondta, hogy igen, azt is, aki azt mondta, hogy nem. Köszönöm szépen, hogy velünk tartottatok, és legyetek velünk legközelebb is. Sziasztok!